Hari Om. Firstly, my respects to Mahamandaleshwar Paramahamsa Swami Maheshwarananda, all the Gurus, and my greetings to everyone today present here at the Budapest Yoga in Daily Life Ashram. Először is tiszteletemet szeretném kifejezni Swami Maheshwaranandának, a parampara összes gurujának, és szeretettel üdvözlök mindannyiatokat, akik itt vagytok most a budapesti ashramban. It gives me pleasure today to visit this ashram, as Yoga in Daily Life has always given us a platform to let people know the real information and knowledge of yoga and to implement it in their daily life. Nagy örömömre szolgál, hogy itt lehetek ebben az ashramban, hiszen a joga a mindennapi életben ashramok mindig fórumot biztosítottak a joga és az Ayurveda tiszta tudásának az átadására. So today we are here to discuss a topic as Ayurveda and immunity. A mai nap a témánk az Ayurveda és az immunitás lesz. When we say Ayurveda, it's an ancient Indian science of life. Mikor azt mondjuk, hogy Ayurveda, ezen egy ősi indiai tudományt értünk, az élettudomány. Ayurveda has two words. Ayuhu, that means life, and Veda means to know. It comes from the word Vida. Az Ayurveda két szóból áll, Ayu és Véda, ahol az Ayu azt jelenti élet, a Véda az pedig azt jelenti, hogy tudni valamit. So it actually means the science of life. Tehát valójában azt jelenti az élet tudománya. Ayurveda has a very ancient and divine tradition. Az Ayurvédának igen ősi és isteni a hagyománya. I am saying divine because it has emerged from Lord Brahma. Azért mondhatom, hogy isteni, mert az Úr Brahmától származik. And then passed down with the divine lineage to the ancient sages, as we call them Rishis from India. És azután pedig az ősi indiai bölcsek, akiket Rishiknek hívunk, adták tovább. From whom it has been described and preached to all the world today. És ők azután leírták ezt, és hirdették az egész világ számára. The Rishis and the Acharyas, that is the ancient teachers of Ayurveda, mainly are Charaka, Sushruta and Vagbhata. És ezek a felsoroltak a fő acsarjái, tanítói az Ayurvédának. So when we say a science of life, it does not limit Ayurveda only as a medical science. És amikor azt mondjuk, hogy az élettudománya, akkor nem korlátozzuk magunkat azzal, hogy az Ayurvéda az egy orvostudomány. But it is also a philosophy. Hanem egy filozófia is. It helps us to understand the meaning of our life and live it in a healthy and successful manner. Hanem ez arra szolgál, hogy az életünket egészségesen és sikeresen tudjuk élni. Some basic concepts that I would like to discuss over here, as there may be some people who have not yet been introduced to Ayurveda. Szeretnék néhány alapvető fogalmat megosztani veletek, mert hiszen a hallgatóság között bizonyára vannak olyanok, akik nincsenek tisztában az Ayurvéda alapvető fogalmaival. Mainly the three doshas, that is humors, Vata, Pitta and Kapha. És ez a legfőképpen pedig ez a három dósa, ez a, amit úgy lehetne mondani, hogy háromféle testnedv, ami a Vata, Pitta és Kapha. Vata is basically the wind element. A Vata alapvetően
a szél elem. Pitta is the fire element. A pitta pedig a tűz elem. And Kapha is the earth element. Kapha pedig a föld elem. When I am saying elements, we are talking about the main 5 elements, that is the Pancha Mahabhutas. Amikor azt említem, hogy elemek, akkor itt az 5 alapelemről, az 5 Pancha Mahabhutáról van szó. Which are earth. The 5 Pancha Mahabhutas are, I will just take an opportunity to introduce the Pancha Mahabhutas. The 5 elements are earth, Ezek pedig a föld, water, víz, fire, tűz, wind a levegő and space. és a tér. Anything and everything in this universe is made from these Pancha Mahabhutas. Minden, ami a világon létezik, az ebből az 5 alapelemből tevődik össze. There is a very wonderful basic principle called Loka Purusha Siddhanta in Ayurveda. És az Ayurvédában van ez a Loka Purusha Siddhanta nevű nagyon gyönyörű elv. Loka is the universe A Loka az univerzumot jelenti. and Purusha is the individual. Purusha az egyén. Here it is the correlation between an individual and the universe. És ez egy korrelációt jelent az egyén és az univerzum között. We are all a part of this universe, Mindannyian része vagyunk ennek az univerzumnak, and inside us also dwells a universe. és mi bennünk belül is honol egy univerzum. There are also 7 tissues that Ayurveda has explained. És az Ayurvéda leír 7 szövetfajtát. The first tissue is called as Rasa Dhatu. Az elsőt úgy hívják, hogy Rasa Dhatu. Dhatu means tissue, A dhatu az a szövet, which constitute the whole body és ezekből áll az egész test. and are also responsible for sustaining this human body. És ezek azok, amelyek föntartják az emberi testet. The first one is Rasa, Az első pedig a rasa, the second one is Rakta, that is blood, a második a rakta, ami pedig a vér, the third one is Mamsa, that is the flesh and muscles, a harmadik a mansa, ami pedig az izmok, the fourth one is Meda, that is the fat, adipose tissue, a negyedik pedig a zsírszövet, the next one is Asthi, that is the bones and joints, a következő pedig az aszti, amelyek a csontok, then it is Majja, that is the nerves and the bone marrow, és azután jön a majja, ami pedig a csontvelő. and the last one is called as Shukra, that is the reproductive fluid. És az utolsó pedig a szukra, az pedig a reprodukciós folyadék. These all are formed and nourished chronologically. És ezek egymás után alakulnak ki, és egymás után kapnak táplálékot. The base of this is the digestion, Mindennek az alapja pedig a emésztés, which is mainly carried out by the digestive fire called as Jathar Agni. és ez pedig legfőképpen az emésztés tüze végzi, aminek Jatar Agni a neve. It is the digestive fire that resides in our body. Ez az az emésztési tűz, amely a testünkben honol. There is also on the micro level a digestive fire for all of these 7 tissues. És mikroszinten pedig mind ennek a 7 felsorolt szövetnek megvan a saját emésztési tüze. So what we have right now heard is the 3 doshas, Vata, Pitta and Kapha. Az imént hallottunk a 3 dósáról, a vatáról, pitáról és kafáról, Then the 7 tissues és azután a 7 szövetről, and the 3 main waste products, the mala in our body.
És azután következik a 3 kiválasztási termék, a málák. which are Ezek mala, that is your stools, az első széklet, second mutra is urine, azután a vizelet, and the third one is sweda, that is your sweat. és utána végül pedig az izzadság. A human body primarily functions on all these main constituents. És az emberi szervezet az legfőképpen ezekkel a fő elvekkel, összetevőkkel működik. Now, what is health? Mit jelent az, hogy egészség? When I say health, that is swasthya according to Ayurveda. A swasthjának nevezi az Ayurveda az egészséget, It does not only limit to the physical health, és ez nem korlátozódott csak a fizikai egészségre, but also the mental health. hanem a mentális egészségre is. Ayurveda studies mental and physical harmony together. Az Ayurveda azt tanulmányozza, hogy hogyan lehet a mentális és a fizikai egyensúlyban. I would just mention the sutra, that is the Sanskrit verse that Sushrutacharya has defined swasthya about. És azt a szutrát szeretném most idézni, amelyet a Sushrut Acharya mondott, hogy mi az egészség. Samadoshaha, samagnischa, samadhatu, malakriyaha, prasanna, atma indriyaha, swasthya ityabhidhiyate. This means sama means harmony, a balance. A sama az egyensúlyt, harmóniát jelent. Dosha, all the doshas being in harmony and balance. Hogy az összes dósa egyensúlyban, harmóniában legyen. The 7 tissues also to be in harmony and balance. A 7 szövet is hasonlóképpen legyen kiegyensúlyozva és harmóniában. The Agni, that is the digestive fire, also to be in balance. És az Agni, az emésztés tüze szintén egyensúlyban legyen. The Malas, that is the waste products, also to be balanced. A kiválasztási termékek is egyensúlyban. This is the first line which denotes about physical wellness. Ez az első sor, amely a fizikai wellnessről, jólétről szól. The second line says prasanna. Prasanna means happiness. A második a prasanna, ami pedig boldogságot jelent. Atma means the soul. Az atma, az a lélek. Indriya, the sensory organs. Az indriák, a érzékszervek. These also are when in a peaceful and a calm, happy state, we can term all these together as proper and good health. És hogyha ezek is mind megfelelő állapotban, egészségben vannak, akkor mondhatjuk azt, hogy ez egy jó egészség. What is the objective of Ayurveda? Mi az Ayurveda célja? Firstly, I will also state the Sanskrit verse whenever and wherever possible, just for your reference. Először mindig a szanszkrit kifejezéseket mondom, amikor csak lehetőség van rá, a pontosság miatt, és hogy tudjátok. Swasthasya swasthya rakshanam aturasya vyadhi parimokshanam cha. That means swasthasya means the healthy individual. Swasthasya azt jelenti, hogy egészséges személy. And swasthya means his health, rakshana means to protect. So the first objective is to maintain and protect the healthy state in the healthy individuals. Tehát az első cél az, hogy megtartani, védelmezni az egészséges személyek egészségi állapotát. And next, it is aturasya vyadhi prashamanam cha. That means if there is any disorder or disease, then to help the individual to treat that disorder and get relief from that. És a második cél pedig az, hogyha valamilyen probléma van az egészséggel, akkor gyógyítani azt a személyt, visszaállítani az egészséget, megkönnyebbülést hozni. So Ayurveda, as we can understand, is firstly a preventive science. Tehát az Ayurvédára úgy tekinthetünk elsősorban, mint a megelőzés tudományára.
It encourages an individual to first maintain the healthy state arra bíztatja az embert, hogy próbálja megőrizni az egészséget. and prevent or avoid any disease Hogy megelőzzön bármiféle betegséget. which, if that individual happens to suffer from, then Ayurveda also advises the proper treatments. De hogyha mégiscsak valamilyen betegségben szenved, akkor az Ayurveda tanácsot ad a megfelelő kezelés vonatkozásában. Ayurveda has also wonderfully tried to give guidelines on dinacharya and rutucharya, that is how to spend a day properly and how to be in every season. És az Ayurveda arra is nagyon szép tanácsokat ad, amit dinacsarjának és rutucsarjának hív, az pedig az, hogy a napot és az évet hogyan kell beosztani és tölteni harmóniában. I would like to share some of my screens over here for you to just understand some sutras and the points which I would mention to elaborate these topics. Most néhány diát fog a doktor úr mutatni, amin szemlélteti ezeket a fogalmakat. Hina, that is something which is very less, something, then ati means something which is in excess, and then vishama, that is apart from samastiti, that is the balanced state. Az Ayurvédában nagyon fontos három fogalom, amit most említett, tehát hogy valamiből kevés van, vagy sok van, vagy pedig rossz irányban van. For example, the nourishment that our body needs, if somebody is having very less of nutrition or food, that would not be adequate for that individual to provide nutrition to his or her own body. Tehát például, hogyha valaki nagyon kevés táplálékhoz jut, olyan kevéshez, hogy az nem elég az ő fenntartásához. Ati means excess, somebody is overeating Az áti pedig azt jelenti például, ha valaki túleszik. without following the basic dietary rules, without understanding the hunger, without understanding the seasons, without understanding time. That will be too much excess burden on his or her digestion. That is called as ati, that is excess. De ez nem csak a mennyiséget jelenti, hanem az, hogyha nincsen tisztában, illetve nem tartja be az étkezésre vonatkozó elveket, tehát hogy például a megfelelő időben való étkezést, az évszakoknak megfelelő étkezést, és akkor az adott esetben mint túllevést jelent. Vishama means, as I said, doing it in a wrong way, that is eating food at the wrong time, in a wrong manner, in wrong combinations. És a visama pedig azt jelenti, ahogy említette, hogyha rossz időben eszik, rossz módon eszik, vagy pedig, hogyha rosszul kombinálja egymással az ételeket. And sama is the balance and the correct state. És a sama, az pedig azt jelenti, hogy kiegyensúlyozott, megfelelő állapot. Ayurveda says that half of nearly every disease is caused due to a vitiated or disturbed digestive fire, that is we called as Agni. És az Ayurveda szerint a betegségeknek a fele az abból származik, hogy megmérgeződik az emésztési tűz. We are all right now in yoga in daily life, so by the blessings of Swami Maheshwarananda ji, we are able to understand concepts like homa, the fire ritual. Mi most a joga mindennapi életben belül Swamiji áldásából értjük azt, hogy mit jelent például a tűzszertartás. Eating food is not just filling our stomach. Mert hogy az étkezés az nem csak arról szól, hogy megtöltjük a hasunkat. It is a disciplined fire ritual, hanem az egy fegyelmezett tűzszertartás. where we are providing
the proper nutrition to the digestive fire. Az emésztés tüzének ajánljuk fel a megfelelő táplálékot, That is the Jataragni, a Jataragninak, which digests the food properly and provides the nutrition and strength to our body. és az pedig akkor megfelelő módon emészti meg a táplálékot, és erőt és táplálást ad az egész testünk számára. So, just to describe, I am trying to give you information about the basic concepts. What are the different types of Agni? That is the digestive fire. Most csak, hogy néhány alapelvről beszéljek, hogy milyen fajta agnik vannak, milyen emésztési tüzek. One is the Vishama Agni, that is irregular. Az egyik fajta az ami ilyen zavart. Sometimes it is good, sometimes it is very, very low, sometimes it is very high. Néha nagyon kevés, néha nagyon sok, néha meg rendben van. It is related to the Vata dosha. Ez pedig a Vata dósával kapcsolatos. Then comes the Tikshana Agni, that is Agni which is very, very intense. És aztán az a fajta agni, ami nagyon-nagyon erős. That person always feels like eating more and more. És az ilyen személy az mindig úgy érzi, hogy egyre többet és többet kell enni. This is related to Pitta, the fire element. Ez a pitával, a tűzelemmel kapcsolatos. When I am talking of these doshas over here, understand that these are the improper types, so they will be the disturbed and vitiated doshas and not the doshas in the normal state. Ezek a dósák, amiket most említ, ezek mind olyanok, amivel valami gond van, tehát nem a egyensúlyban levő dósák, ezek mérgezett dósák. Then it is the Manda Agni, that is the fire which is very, very low, very weak. És van az a fajta agni, ami nagyon kicsi. We all know if we are trying to cook something and if the fire that we want to cook the food on is very low, the food will not get cooked properly. Ez olyan, mindannyian tudjuk, hogy ha főzünk egy ételt és nagyon kicsire vesszük a lángot, akkor nem fog jól megfőzni az az étel. It will also take a long time Hosszú időbe telik, and the food is also halfly cooked and not properly cooked due to the low intensity and weak fire. és akkor is csak félig fő meg az étel, nem lesz teljesen megfőve, és mindez attól van, hogy kicsi volt a láng. This is called as Manda Agni. Ez a manda agni. Now, these were all something not proper or normal. Ezek a felsoroltak, ezek mind valami olyan volt, amivel gond volt. Whereas the balanced state or the healthy digestion is called as Sama Agni. És amikor kiegyensúlyozott, egészséges, azt úgy hívják, hogy sama agni. What is immunity? Mi az, hogy immunitás? Immunity is a result of a proper digestion along with proper rest that helps the body to recover and rejuvenate. Annak a következménye az immunitás, hogyha megfelelően táplálkozunk, megfelelően pihenünk, akkor a test megújítja magát. Ayurveda has described 3 pillars of life which support the proper good health. Az Ayurveda az élet 3 tartóoszlopát írja le, amelyek föntartják az egészséget. First is ahara, that is food. Az első az étel, ahár. Second is nidra. Nidra actually means sleep, but here it is not just referring to sleeping, it is proper rest. A nidra az alapvetően alvást jelent, de itt nem csak arról van szó, hanem a megfelelő pihenést jelenti. And third one is brahmacharya. Actually brahmacharya means celibacy. És a brahmacharya az alapvetően önmegtartóztatást jelent, But here it means a discipline. de itt pedig a fegyelmet jelenti. We are also knowing, sitting in yoga in daily life, about Ashtanga Yoga of says Patanjali. És itt, mivel mind a jogázók vagyunk, ismerjük Patanjalinak az Ashtanga jogáját. Asana, that is the different poses or posture, is not the first thing that
Sage Patanjali has described. És Patanjali Rishi nem az ászanát említi elsőként, First is yama, hanem a jámnak az the első, basic rules. amelyek az alapvető szabályok. Then niyama, Azután that is a somebody that should follow for themselves, the rules that one should follow for oneself. That is niyama. És a niyama azok, amit az egyénnek követnie szükséges. Then comes asana, Utána jön csak az ásana, then pranayama, aztán pranayama, pratyahara, pratyahara, dharana, dharana, dhyana, dhyana, and samadhi, the highest state that one can achieve. és azután a samadhi az a legmagasabb állapot, amit valaki csak elérhet. Why I tried to say this is there is a very close relation and harmony between yoga and Ayurveda. Miért említem ezt most? Mert hogy nagyon szoros és harmonikus a kapcsolat a jóga és az Ayurveda között. Both have evolved from the ancient Indian sages, that is rishis, Ezek mind a kettő az ősi indiai bölcsektől, akiket risiknek nevezünk, származik. and both these sciences help a human being to live a happy and healthy life. És mindez a két tudomány ahhoz segíti hozzá az ember lényt, hogy egészséges és boldog életet tudjon élni. As we have seen the three doshas of the body, there are also three gunas, that is characteristics of the mind. És ahogy a testben ott volt a három dósa, amit említettünk, az elmében pedig a három guna van, ezek az elme jellegzetességei. They are sattva, Ezek a sattva, raja, and tamas. raj és tamasz. So in this sattva is the best and the pure state of mind. Ezek közül a sattva a legjobb állapot. Raja is the state where a person is more fascinated towards enjoying the sensual pleasures and materialistic pleasures. És a rajas az pedig az az állapot, amikor a személy az inkább az érzéki élvezeteket és az anyagi előnyöket keresi. And tama is the state which is not allowing a person to realize the facts, and it is a heavy state of mind which also many times make that person feels aggressive. És a tamasz pedig egy olyan állapot, amikor az ember nem tudja fölismerni a tényeket, és sokszor agresszívvá válik emiatt. What does Ayurveda say about these three pillars? Especially right now we will say ahara, the food. Mit mond az Ayurveda erről a három tartóoszlopról? Például most az ahárról, az étkezésről. Ayurveda and our ancient masters believe that food itself is medicine. Az Ayurveda az ősi mesterek szerint azt mondja, hogy az étel maga is gyógyszer. Food should be had. I should try to give some basic suggestions where one person should have fresh food. Most szeretnék néhány alapvető javaslatot tenni. Az első az, hogy friss ételt együnk. All the people from yoga in daily life are following a good conduct and good ways and practices. But in general, I want to explain for this outer world. Nowadays, everybody is eating processed food, then preserved food, tinned food. So Ayurveda is not trying to say that it is the right way. Ayurveda says a person should have fresh food. A joga mindennapi életben gyakorlói azok megfelelően viselkednek, ismerik ezeket a szabályokat, de most a nagy közönségnek beszélek, tehát el kell, hogy mondjam, hogy a gyorsételmi ételek, a konzervek, a tartósított ételek, azok nem megfelelő étkezés. One should have food which is warm and unctuous. Unctuous means with some kind of a lubrication like ghee, cow's ghee. A ételünk az legyen meleg, és legyen benne valami ilyen nedvesítő anyag, mint például a tehéntejből készült ghee.
One should have food in a very peaceful state of mind. És akkor ez nagyon békés elmeállapotot hoz létre. Nowadays we see people are working on their mobiles, computers, or speaking to someone and having food. Manapság mit látunk? Az emberek a számítógépen dolgoznak, nyomkodják a mobiltelefont, beszélgetnek valakivel, és közben esznek. But that is not the proper way. Ez nem megfelelő. We have to completely focus and have gratitude while we are having food. Hanem teljesen koncentrálnunk kell az ételre, és hálát adnunk azért, hogy megfelelő ételt kaptunk. We have the five senses Megvan az 5 érzékünk, which we enjoy when we are having very good and healthy food, like seeing the food which really looks good, és ha mind az 5 érzékünkkel befogadjuk az ételt, tehát smell of the food, the nice fresh smell that we get from the food, látjuk, hogy milyen szép az étel, érezzük a finom friss illatát, when we eat it with our fingers, our hands, we can touch and feel the food, the softness, the warmness of the food. hogyha kezünkkel eszünk és megérintjük, akkor érezzük az érintését, a melegét. The taste of the food which we get after we have eaten it. És azután, mikor a szánkba vesszük, akkor érezzük az ízét. These all will make a person feel hungry, eat the food properly and get proper nourishment from it. És mindez az, ami a megfelelő éhséget megteremti, és azt, hogy az étel az táplálékká váljon. One should also have proper portions of food. That means not too much quantity, not too less quantity. És vigyázni kell az adagokra is, ami azt jelenti, hogy se túl kevés ne legyen, se túl sok. Now what is proper quantity? És mi a megfelelő mennyiség? That depends on everybody's constitution, Ez mindenkinek az összetételétől függ. age, Korától, lifestyle. életstílusától. People who don't have too much of physical activity throughout the day, they will need less amounts of food, and people who are into active lifestyle like sports or some kind of hard work will need more nutritious food. Azok a személyek, akik a nap folyamán nem végeznek túl sok fizikai tevékenységet, azoknak kevesebbet kell enni, de akik például sportolnak, vagy nehéz fizikai munkát végeznek, azoknak tápláló ételre van szükség. Season. És az évszakok. You will need more of hot, not only to touch but hot in nature food when there are chilled seasons like winter and rains. És amikor hideg van, és nedves idő, akkor erősebb ízű ételre van szükség. It also depends on the digestion of that person. És az ember emésztésétől is függ a dolog. Then in hot seasons we should not have foods which are very hot and property. Tehát például a meleg évszakban ne együnk olyan ételeket, amiknek melegítő hatása van. There is a very nice basic principle called Samanya Visheshas Siddhanta. Siddhanta means principle. És ezek is nagyon fontos elvek, amiket említett. A Siddhanta azt jelenti, hogy elv. Samanya means similar. Azt jelenti, hogy hasonló. Samanya. And Vishesha means opposite character. Vishesha azt jelenti, hogy ellentétes jellegű. When we say two characteristics which are similar come together, they will increase it in their in their concentration or in their total, what we say, intensity. És hogyha két hasonló dolog kerül egybe, azok erősítik egymást. Whereas when it is contradictory characteristics, they will try to reduce it. És hogyha pedig ellentétes dolgok vannak együtt, akkor azok csökkentik egymás hatását. We make use of this principle for having proper food in the proper season according to proper digestion.
És ezeket az elveket használjuk ahhoz, hogy megfelelő módon étkezzünk a megfelelő évszakban, és az emésztés tüzének megfelelően. Then comes Nidra, rest. Azután jön a nidra, a pihenés. People ask, is basically how much time is good to sleep? Az emberek meg szokták kérdezni, hogy valójában hány órát jó aludni. Firstly, Ayurveda has guided people to sleep only at night. Először is az Ayurveda azt mondja, hogy csak éjszaka aludjunk. For healthy individuals, daytime sleep is to be avoided. Az egészséges személyek kerüljék a nappali alvást. When I am saying daytime, it means after the sunrise. Amikor azt mondom, hogy nappali, az azt jelenti, hogy napfelkelte után. That will mainly lead to indigestion. Mert az rombolja az emésztést. Who are allowed for having sleep or rest during the day are pregnant women, Ki az, aki pihenhet small children, a nap folyamán? old A people, várandósok, a kisgyerekek, az people öregek, with any diseases. betegek. They are allowed to have rest during the day. Ő nekik engedélyezett a nappali alvás. It is called as Diva Swap. Diva means the day and Swap means to sleep. Ez diva szváp azt jelenti, hogy a nap és az alvás. So Ayurveda says if you want to rest in the day, you should not lie down flat. You can sit in a chair or some kind of a recliner and then have a power nap that is around 20 minutes to 30 minutes. Az Ayurvéda azt tanácsolja, hogy ha pihenni akarsz a nap folyamán, akkor ne feküdjél le, hanem valamilyen ülőhelyzetbe vagy nyugágyba helyezkedjél el, és egy úgynevezett power nap, ami azt jelenti, hogy egy ilyen erős szundítás. One should also not immediately sleep after having food. Ami kb. 20-30 perces, és az is fontos, hogy étkezés után közvetlenül ne aludjunk. We should at least have 1 hour to 1.5 hour in the evening after our dinner to go to bed. Teljen el legalább 1 óra, másfél óra a vacsoránk után, mielőtt aludni térünk. Our surroundings where we sleep should also be very clean and peaceful. És az a hely, ahol alszunk, a környezetünk, legyen nagyon tiszta és békés. And most importantly, we should not use gadgets, mobiles, computers, anything before going to sleep. És az pedig a legfontosabb, hogy ne használjunk semmilyen kütyüt, számítógépet, mobiltelefont alvás előtt. Rather, we can listen to some relaxing music Hanem hallgassunk valamilyen lazító zenét, or have some peaceful reading olvassunk valami békés dolgot, before going to sleep. mielőtt aludni térünk. According to the age, Kor, constitution, a összetétel, profession, foglalkozás, season, évszak, one should have the sleeping hours. és ezek határozzák meg az alvás óráit. Then we are talking about brahmacharya, that is the discipline. És a harmadik pedig a brahmacharya, ami a fegyelem volt. That includes how you start the day from morning to the evening when you go to bed. És ez onnantól van, amikor fölkelsz, és beindítod a napot, egészen odáig terjed, mikor aludni térsz. Ayurveda advises a person to wake up early in the morning in the Brahma Muhurta. Brahma Muhurta is around 45 minutes before sunrise. Az Ayurveda tanácsa szerint a Brahma Muhurta idején keljünk föl, ami pedig a napkelte előtt 45 perccel van. In Dinacharya, that is guideline to spend an ideal day, Ayurveda advises waking up early in the morning, oral hygiene, exercise, proper time of having food, followed by of course the daily work and proper time to rest and sleep in the evening.
Az Ayurveda tehát azt tanácsolja, hogy keljünk föl kora reggel, tisztítsuk ki a szánkat, gyakoroljunk, aztán utána étkezzünk, természetesen menjünk el dolgozni, utána étkezzünk, pihenjünk, és így telik el a nap. As I mentioned earlier, in Lokapurusha Siddhanta, we are a part of this universe, and whatever conditions that are around us impact us. És ahogy említettem az elején a Lokapurusha Siddhantánál, mi ennek az univerzumnak a részei vagyunk, következésképpen mindaz, ami körülvesz minket, az befolyással van ránk. So in every season there will be a variation in the climatic condition, environment, according to which we have to follow certain proper guidelines in order to not the doshas in our body get imbalanced or vitiated. Tehát figyelembe kell vennünk a körülményeket, például, hogy a különböző évszakokban más a klíma, és ezért másképpen kell viselkednünk és étkeznünk ahhoz, hogy a dósáink kiegyensúlyozva legyenek, és ne legyenek mérgezett állapotban. There is a very nice thought process which we always say in Ayurveda: food, clothes and exercise have to variate according to the season. Az Ayurvédában ezt úgy fogalmazzák meg nagyon szépen, hogy az étkezésnek, a ruházatnak és a gyakorlásnak az évszaknak megfelelően kell lenni. We cannot eat the same food, do the same exercise and wear the same type of clothes throughout the year. Nem ehetjük ugyanazt, nem gyakorolhatjuk ugyanazt, és nem viselhetjük ugyanazt a ruhát a különböző évszakok során. Ayurveda describes a beautiful concept called as ojas. Az Ayurvédában van egy nagyon szép fogalom, amit ojasnak nevezünk. This ojas means it is the essence of all the 7 tissues that we have discussed earlier. És ez pedig nem más, mint a lényege, az eszenciája mindannak a 7 szövetnek, amelyet korábban említettünk. That means from Rasadhatu to Shukradhatu, Így kiindulva a rasszadátútól a sukradátúig, being properly digested, nourished and formed, hogy ezek megfelelő táplálékot kapnak, megfelelő emésztést és megfelelő módon formálódnak meg. there is something which is an extract or essence which is called as ojas. És akkor van, ami ezeknek az eszenciája, azt hívjuk ojasnak. Now what does that mean? Ez mit jelent? It will be a good immunity, Azt jelenti, hogy jó az immunitás, a good nutrition, jó a táplálkozás, a glow on your face, sugárzás van az arcodon, then it is our resilience, that is our endurance to fight any kind of adverse situation for the body and mind both. és van egy ellenálló képességed, ami azt jelenti, hogy bármiféle körülményen keresztül tudsz menni, testileg és lelkileg is. The mental strength and the physical strength. Ez a lelki erőt is, meg a testi erőt is jelenti. So it means the strength, vitality. We all know vitality means to stay in a good healthy state for a longer duration, to live longer. Tehát ez az erő, ez tulajdonképpen a vitalitást jelenti, azt a képességet, hogy túl tudjunk élni. This is a result of proper digestion, proper nutrition, which also depend on mental calmness. És ez annak az eredménye, hogyha megfelelő az emésztés, megfelelő a táplálkozás, és mindez pedig a lelki nyugalomból adódik. Now, if we want to, because Ayurveda is a vast science, if we want to make short some suggestions on how to improve your immunity according to the facts and principles that I have described earlier, Az Ayurvéda egy hatalmas tudomány, de most csak néhány kis javaslatot szeretnék mondani az immunitás
javítására azoknak az elveknek a megfelelően, amelyeket az előbb felsoroltak. We are trying to suggest or list down few things which everybody can follow. Itt most néhány olyan dolgot sorolunk fel, amit mindenki tudhat követni. These are general suggestions, Általános javaslatok ezek, and we have specific suggestions for an individual which we can guide after seeing and examining them individually. de hogyha valakivel egyénileg foglalkozunk, megvizsgáljuk azt a személyt, akkor az ő számára személyre szabott javaslatok is lehetnek. So first is we have to always think of our Agni, the digestion. Először is mindig az agnira, az emésztésre kell gondoljunk. As I said, eat warm, freshly cooked food. Tehát, ahogy említettem, együnk meleg, frissen elkészített ételt, At the right time, megfelelő időben, in the right way, megfelelő módon, in the right portions. és megfelelő mennyiséget. Second is ama, that is indigestion. Ayurveda describes indigestion as ama, the toxin. És a Ayurvédában van ez a fontos fogalom, az áma, ami azt jelenti, hogy a nem megemésztett étel, ami pedig méreggé, toxinná válik. How can we avoid indigestion or ama is by, as I said, following the rules of or conducts of proper diet and having excessive foods, that is having food in between two meals. És hogyan tudjuk elkerülni ennek a kialakulását? Tehát ha megfelelően étkezünk, és nem eszünk az étkezések között. Heavy to digest food should be avoided, Ne együnk olyasmit, amit nehéz megemészteni, like potatoes, például krumpli, bakery products, a péksütemények, cheese and milk products, a sajt, meg a tejtermékek, which are many times heavy to digest. mert hogy ezeket sok esetben nehéz megemészteni. Now also to build ojas, that is, as I said, the essence of all the seven tissues, we can have proper nourishing food. És ahhoz, hogy az ojas létrejöjjön, tehát az mind a 7 szövet eszenciája, ehhez nagyon fontos a megfelelő táplálkozás, At the right time, in the right way. megfelelő időben, megfelelő módon. There is a wonderful concept called as rasayana in Ayurveda, Van egy nagyon szép fogalom az Ayurvédában, a rasaya, which help proper nourishment of our tissues, ez pedig segíti a szöveteink megfelelő táplálását. increasing strength, Erősíti őket, memory, javítja a memóriát, intelligence, az intelligenciát and glow. és a kisugárzásunkat. Chavanprash is a kind of rasayana that many of these people in the world are aware about. Chavanprash. A csavanprás az egyfajta rasayana, amit sok ember ismer. The main ingredient in that is amla, that is the Indian gooseberry. A legfőbb hozzávaló, ez pedig az ámlá. Then we also know shatavari, that is asparagus. Ismerjük a szatavárit, az asparagus, There is something called as ashwagandha. és van aztán az So ashwagandha. like this, there are many herbs and formulations that will promote vitality, strength, and all the good factors. We call them as rasayana. És így tovább. Sokféle olyan gyógynövény van, meg összeállítás, amelyek rasayanának minősülnek. Good lifestyle. A megfelelő jó életmód. We have to see that one of the most important thing that disturbs the digestion, that is the mental state, like stress, anxiety and anger. És az a helyzet, hogy ami leginkább rombolja a megfelelő emésztést, az a nem megfelelő mentális állapot. How can we improve that? Hogyan javíthatjuk? Is through being with good people and, as I said, intelligent people. És ezt hogyan tudjuk javítani, ha jó emberekkel, We call it intelligensekkel satsang, vagyunk együtt, tehát szatszangon, meditation, meditáció,
listening to good music, jó zenét hallgatni. and lastly we have to see detox. Detox means taking the toxins out of our body. És azután a detoxikálás, a méregtelenítés, tehát hogy a toxinok eltávolítása a testből. Like there are good procedures in yoga, there are also some procedures in Ayurveda. They are called as panchakarma. És a túlzásban levő dósákat eltávolítjuk a testből, de egy szisztematikus, tudományos módon tesszük ezt. To summarize, Hogyha megfelelő az étkezés, megfelelő az életmód, és megfelelő a mentális állapot, ezek együtt. so happy mind, healthy body together is good immunity. Tehát a örömteli elme és az egészséges test, az adja együtt a jó immunitás. I hope this information that I tried to brief in whatever time that I got today will be of Információ, amit most át tudtam nektek adni, az segíteni fog nektek. I pray to Lord Dhanvantari and the Masters for good health, happiness and peace of everyone who are present here today. To Swamiji and all at Yoga in Daily Life, especially Muktamaniji, who has always tried to give an opportunity to give this knowledge of Ayurveda and share it with all. Thank you very much. Thank you. Hari Om.